estét! Außerdem Randy Schmor. That's the end of my Hungarian. És nagyjából ennyi a magyar tudásom for tonight. a mai estén. It's really a pleasure for me to be with you here this evening. Megtisztelő számomra, hogy itt lehetek közöttetek. Many of you saw me here this morning as well, and it's been great to have this time with you. Lehet látatok már, hogy délőtt is itt voltam. Köszönöm, hogy itt lehetek délután is. This is not my first time here in Transylvania. Nem az első alkalom, hogy Erdélyben járok. My first time was actually 22 years ago. Igazából az első alkalom 22 évvel ezelőtt volt. When I was invited by a group of our churches, part of our Baptist convention. Amikor néhány gyülekezet meghívott, hogy néhány gyülekezet kísérletében érkezhettem ide Erdélybe. Canadian churches in the Edmonton, Alberta area. Néhány gyülekezet a Edmonton államból, a Kanadából, az ő képviseletükben lehettem itt Erdélyben. And they had already made some connections here during the 1990s. Azért, mert ezek a gyülekezeteknek Isten kegyelméből a 90-es években a partneri kapcsolatai jöttek létre itteni erdélyi gyülekezetekkel. Because our denomination, the North American Baptist, has German roots. Azért, mivel a szövetség, ahol tartozunk, az Észak-Amerikai Baptista Szövetség német gyökerekkel, felmenőkkel rendelkezik. And I'm sure many of you know, some of you know, there were Germans living in this area as well. Some of them made their way to Canada and the US. És lehet, tudjátok ti is, hogy sok német lakott itt Erdélyben is, és közülük jó néhányan Kanadában kötöttek ki. And some were in these same churches and encouraged some of their members to reconnect with their original homeland. És ezek a személyek, akik Kanadába érkeztek, innen Erdélyből, bátorítottak, hogy valahogy vegyék fel a kapcsolatot, legyen kapcsolat az itteni gyülekezetekkel. And for my part, I was what was called the gateway director. It was a brand new role for my wife and myself. Személyesen nekem a szeretem az volt ebben, hogy ezeket a kapcsolatokat koordináljam, segítsek ezeknek a kialakításában. Kapcsolattartó voltam. 22 years later, I still have the same position. We work with short-term mission teams that go all over the world, and some started coming here as well. 22 évvel úgy állok itt közöttetek, hogy még mindig ez a feladatom, és még mindig ebben a szerepben szolgálok, és a feladatom, hogy rövid távra csapatokat szervezzek, akik jönnek Erdélyben. And we also encourage these teams to not only do one trip, but to make an investment, creating something we call sister church partnerships. És arra is bátorítjuk ezeket a csapatokat, akik rövidebb ideig jönnek ide Erdélybe szolgálni, ne csak egy rövid időre jöjjenek szolgálni, hanem kapcsolatokba is fektessenek bele, legyenek testvéri kapcsolatok, alakítsanak testvéri kapcsolatokat a gyülekezetek között. So as time went on, I was able to take that message to a number of churches that started bringing their teams and their interests here to Transylvania to work among Hungarian Baptist Convention, even here in Bihar. És ahogy az idő telt, Isten kegyelméből lehetőségem nyílt arra, hogy ezt az üzenetet és ezt a látást több észak-amerikai baptista gyülekezetnek átadjam, több gyülekezettel megosszam. Így történt ez a bihari gyülekezet esetében is. My wife and I led a number of these teams as well that were coming here to this region. A feleségemmel együtt több ilyen csoportot is vezettünk, akik ebbe a régióba érkeztek. And as interest grew, some of these same Canadian churches, and I was aware of it myself, knew that you had a camp property here that would come to be called Camp Falcon Rock. És ahogy egyre több és több ilyen csapat érkezett ide, megtudtuk, hogy itt van egy táborhelyetek, amit jelenleg a Sólymkőveri tábornak, Camp Falcon Rocknak hívnak. And many of you know the story at this point.
the Hungarian Baptists invited some of our missionaries, specifically Paul and Tanya Gericki, to come and be missionaries here in Transylvania and help support the development of Camp Falkenrock. És lehet azt is tudjátok, hogy ebben az időszakban alakult az ki, hogy a szövetségünk, az Erdélyi Baptista Szövetség meghívott néhány misszionáriust, hogy jöjjenek ide Erdélybe, és segítsenek a tábor építésébe, így került Paul és Tanya Gericki ide Erdélybe hozzánk. And at the same time, many other churches from our North American Baptists started to create sister church partnerships with many of your churches and also help with the development of the camp. Ugyanebben az ezzel párhuzamosan több kanadai gyülekezet is, és észak-amerikai gyülekezet testvéri kapcsolatokat alakított ki erdélyi gyülekezetekkel. Has anyone here been to Camp Falkenrock? Van itt valaki közöttünk, aki volt már a Schmor táborban? Okay, yeah. You know what it is. What I'm talking about. Tudjátok, hogy miről van szó? And it's so encouraging to know that it means a lot to you here, right? És nagyon örömteljes tudni azt, hogy számotokra is nagyon fontos ez a tábor. And so we've just enjoyed this relationship over many years now. Úgy állok itt közöttetek, hogy elmondhatom, hogy már több éve élvezzük ezeket a testvéri kapcsolatokat. And it actually leads to why I'm here and why Randy and Christy are here with me as well. És így érkezünk el arra a pontra, hogy miért is vagyunk most itt közöttetek. We have 18 other of our leaders here from North American Baptists. We are only 3 of 21 altogether that are here in Transylvania for about a week. Körülbelül egy hete már 21 vezetőségi tag az Észak-Amerikai Baptista Szövetségből itt van Erdélyben, és így jöttünk mi is ide, fent voltunk a Schmor táborban, most pedig itt vagyunk közöttetek mi hárman. We have our entire leadership team here from North American Baptists. A teljes vezetőség rendkívüli alkalom az, hogy itt van és itt gyűlt össze. And a number of our regional ministers as well from all different parts of Canada and the United States. Sőt, nem csak a vezetőink, hanem a vezetőinkhez csatlakoztak a Misszió kerületi vezetők is. And today they are spread out over all different churches around Bihar and Salaj here in Transylvania. És a mai nap nagyjából a Bihar megye és Szilágy megyében szét lettek osztva, hogy szolgáljanak különböző gyülekezetekben. And hopefully enjoying the same things that we're enjoying being here with you. És remélhetőleg ugyanúgy élvezik Isten áldásait, amit jelenleg mi élvezünk rajtatok keresztül. For my part, I'm also currently serving as the Vice President of International Missions for North American Baptists for all of our mission fields around the world. Jelenleg egy másik feladatom és szerepem is van, az Észak-Amerikai Baptista Szövetség alelnökeként a nemzetközi misszióért is felelek. So I have some very busy days here in this time period wearing both of these hats, as we like to say in English, both of these positions. Egy kicsit nehéz helyzetben is vagyok, úgy mondja angolul van egy ilyen mondás, hogy egyszerre két kalapot kell viseljek. And it's, amazing to be able to go and experience life in many different countries. This is what I do for my job. It's amazing. De ugyanakkor egy kiváltság is, hogy láthatom azt, hogy az Isten hogyan munkálkodik a világ különböző helyein, részein. But I definitely haven't forgotten you here in Romania and in Transylvania, because this is where a lot of the beginnings of the work I started doing with missions began, right here. De, hogy őszinte legyek, valószínűleg, hogy az a hely, ahol most vagyok, azért van, mert 22 évvel ezelőtt itt voltam közöttetek, és a jelenlegi feladataim
és látásomat nagyon nagy mértékben formálta a veletek való kapcsolat. So maybe you understand the smile on my face because of that, in being here with you after many years and enjoying this time, and it's a blessing. Lehet, hogy látjátok a mosolyt az arcomon, hát azért van, mert örülök, hogy ismét itt lehetek köztetek. So I do greet you from 400 plus North American Baptist churches in Canada and the US. Szóval hadd köszöntselek tehát úgy benneteket, mint 400 gyülekezetnek a képviselője. And also from my wife Shelley and our adult son Cameron, who also spent many times coming here to Transylvania. De ugyanakkor hadd köszöntselek úgy is, mint aki képviselem a feleségemet és a gyermekemet, Cameron, aki többször járt itt Erdélyben. Isten áldjon testvér. Amen.